A kutya, a macska meg az egér. Volt idő, gyerekek, mikor a kutya és a macska közt nagy volt a barátság. De ez csak ugyan régen volt, még a világ teremtésekor, amikor a macska megette a szilvát, a kutya is a gombát. De később a macska erősen beleunt a szilvába. Megy a kutyához, s azt mondja, komám, én erősen meguntam a szilvát, biztosan te is untad a gombát, cseréljünk. Én nem bánom, mondta a kutya, mert szó, ami szó, én is meguntam a gombát, hát jól van, cseréljünk. Hanem azt előre megmondom, úgy egyél ezentúl szilvát, hogy rajta kaplak, megöllek. Hát a macska csak ugyan nem is evett azóta szilvát, nem is eszik ma sem. Azonképpen a kutya sem eszik gombát. Emiatt nem is vesztek volna össze soha, hanem egyszer a kutya eladta a házát, arról írás kapott, és nem tudta hová tegye. Szaladott ehhez az állathoz is, ahhoz az állathoz is. Kérte ezt is, kérte azt is, hogy tegyék el az írást, nehogy elveszél. De az összes állat között egy sem akadt, amelyik az írást elfogadta volna. Akkor a kutya elmegy a macskához. Macska komám, vedd át ezt az írást, és őrizd meg, még nekem is lesz házam. Jó szívvel, mondta a macska, hogy ne őrizném. Elvette az írást, s aztán felszúrta a mestergerendába. Telik múlik az idő, a kutyának szüksége lett az írásra, szaladt a macskához. Ide az írás, macska koma, van már nekem is háza. Felszaladt a macska a mestergerendára, kiveszi az írást odni, leszalad, és odaadja a kutyának. Nézi a kutya kívül, belül, mindenfelől, s hát uram teremtőm, egy szó nem sok, annyit nem tudott kiolvasni, pedig végigjárt az iskolákat, volt még külső országban is, de hiába az egér összerágta papírost. Megmérgelődik a kutya, jól pofonjalja erről is, arról is a macskát, s megfenyegeti. No megállj macska, nem vigyáztál az írásomra, amíg élek, mindig üldözlek, nem hagyok neked békén. De szalad a macska is az egérhez, nyakon csípi pofonjalja erről is, arról is, s megfenyegeti. No megállj egér, összerágtad az írást, de többet nem is lesz nyugodalmat tőlem. Ahol látlak, ott foglak el, s meg is eszlek, és mindjárt meg is ette az egeret. Azóta üldözi a kutya a macskát, a macska meg az egeret.